A Robinson Magnolia Plaza szupermarketét szeretnénk nektek bemutatni, mivel 5 perc sétányira van a lakásunktól, és mi mindig ide szoktunk jönni bevásárolni is, meg tanulni ezeken a kinti padokon, itt az udvaron, úgyhogy menjünk is be! Mindenhol a plázákban biztonsági őr áll, mikor megyünk befele. Hello! És több szupermarket is található ebben a plázában. Van egy kisebb, ahol nyugatiasabb termékeket árulnak, meg van egy nagyobb, mindkettőt megmutatjuk. Ez lenne az egyik, a The Marketplace. Itt kicsit drágább a felhozata, viszont tényleg nagyon-nagyon szépen vannak prezentálva a termékek. Lehet sajtokat kapni, igaz, hogy egy kicsit drága, de amúgy semmivel nem drágább, mint nálunk Ausztriában, vagy Magyarországon. És nagyon-nagyon szépek itt a termékek. Nagyon jó minőségű áruk vannak, tök jó felvágottak, sajtok, és amúgy tényleg gyönyörű szép ez a kis szupermarket. Itt a kávébabot is meg tudod venni kimérve. A gyümölcsök is nagyon-nagyon szépen vannak prezentálva. Amúgy ahhoz képest, hogy egy egzotikus helyen élünk, elég drágák a gyümölcsök meg a zöldségek. Úgyhogy otthon amúgy olcsóbban lehet beszerezni, de tényleg nagyon-nagyon szépen vannak kirakva. Ez a kedvenc banánfajtánk itt a Fülöp-szigeteken. Mint láthatjátok, ilyen négyzetes formájú, és elég picurka, akkora köbö, mint az ujjam. És van rá egy ilyen madzag kötve, úgyhogy ezt így tudod is magaddal vinni. Általában ilyen 2 kilós csomót tudsz megvásárolni, és 1 kiló az olyan 1,10 euró kerül, úgyhogy hasonló áron van, mint otthon, viszont sokkal-sokkal édesebb, és nagyon-nagyon finom. De persze ennek még érnie kell, úgyhogy ez egy 3 nap, amire besárgul. Sajnos minden műanyagba van lecsomagolva, nem tudjuk, hogy ez Covid óta van így, vagy pedig mindig is így volt. De hát igen, amúgy itt nem igazán figyelnek a környezetvédelemre ilyen szempontból. Ami számunkra még érdekes volt, hogy itt lehet fagyasztva ilyen készételeket vásárolni, és ha kibontod az zacskót, felmelegíted, és készen is van. Valamint, hogy ugye nagyon sok ázsiai étel is itt megkapható fagyasztva, de egész évben van ilyen 10 kilós pulyka is. Na hát ez az a részleg, amivel mi még nem próbálkoztunk. Szárított halak minden mennyiségben, a tintahaltól kezdve a szardinián át, ilyen kis rákocska, minden kapható, de hát ezt mi inkább kihagyjuk. A filipinok reggelire, ebédre és vacsorára is rizst tesznek, úgyhogy nem csoda, hogy nagyon jó minőségű rizseik vannak, sokkal finomabb és intenzívebb íze van itt a rizsnek, mint Magyarországon. Instant tészta felhozatal is nagyon komoly itt, körülbelül 100 különböző termék közül lehet választani, úgyhogy akár 2 perces kaját is össze lehet itt dobni magadnak. Ami még számunkra szintén nagyon érdekes volt, hogy itt nagyon sokfajta szószt lehet készen venni tésztákhoz, és sajnos szinte mindegyik édes, akár paradicsomos, akár carbonárás, úgyhogy hát mi egyszer kipróbáltuk, többet nem fogjuk. Itt a Fülöp-szigeteken az is nagyon nagy divat, hogy paradicsom szósz helyett a ketchupot banánból készítik, és ízre amúgy nagyon hasonló, meg kinézetre is, mivel van benne piros színezék. Állítólag ezt itt olcsóbb elkészíteni, mint paradicsomból. Ezt már több filipino barátunk is a lelkünkre kötötte, hogy húst csak is szupermarketben szabad vásárolni, piacon vagy az utcán sose, mivel ugye itt a Fülöp-szigeteken 40 fok van, és általában a hús reggel 8 órától este 10-ig kinn asszalódik a 40 fokban, úgyhogy hát nem valami higiénikus, ezért nagyon fontos, hogy tényleg csak hűtött környezetben, szupermarketben szabad húst vásárolni. Az italfelhozatal hasonló a hazaihoz, ami érdekesség, hogy a Fülöp-szigeteken gint gyártanak, és nagyon-nagyon olcsó lehet megvenni. Ez igazából egy
helyi gin, amit mi szeretünk is, finom íze van, és 3 euróba kerül egy ekkora üveg, 400 ml gin, úgyhogy tényleg nagyon olcsó. Valamint van saját sörmárkájuk is, a San Miguel, az azt hiszem otthon is kapható, és van belőle mindenféle erősségű, ez például a legerősebb, a Red Horse, ami azt hiszem 6%-os, 6,9%-os, durva, és van licsis, meg almás ízesítés is belőle. Nekem természetesen a licsis a kedvencem, mert azt még sose próbáltam. Ez lett volna a Marketplace, tényleg nagyon-nagyon szép ez a szupermarket, sokszor járunk ide, és akkor most menjünk is át a másik nagyobb, ahol több filippino termék van. A másik szupermarket pedig a Robinson Supermarket. Itt az elején vannak ilyen kis kézételek, amiket meg lehet vásárolni, valamint egy francia pékség, itt nagyon-nagyon jó pékáruk vannak. És itt a készésteles standnál lehet venni fried banánát, ami elég fincsi, valamint tojást, kukoricát, meg itt is vannak ilyen kis rántott dolgok. De menjünk is be, ugyanis itt van a legszuperebb gyümölcsfelhozatal. Vannak ilyen jó kis gyümölcssalik is, mi így szoktuk általában venni a mangót, ez a legegyszerűbb, semmi dolgunk nincsen vele, és körülbelül ilyen 1 euróba kerül egy ilyen kis pohár. Lehet kapni marakuját is, valamint ami nagy divat itt, hogy ezt a zöld, éretlen mangót eszik ecetes vízben, úgyhogy azt is lehet itt kapni. Mi még nem kóstoltuk, annyira nem hangzik kecsegtetően az ecetes, savanyú, éretlen mangó gondolata, viszont ez a helyi mangó, ez eléggé picurka, de nagyon-nagyon édes. Ezt terem itt a Fülöp-szigeteken, és sajnos nem olcsó, körülbelül 1 kiló olyan 5 euróba kerül. A másik fajta banán, amit szintén nagyon szeretünk, ez a kis baby banán. Itt tényleg egy szám, kisebb, mint az ujjam, nagyon-nagyon kis picurkák, viszont ezek is nagyon édesek. Ezt a rizstárolót még mindenféleképpen meg akartam nektek mutatni. Itt igazából az összes fajta rizs prezentálva van, ami kapható az üzletben, és így kimérve is meg lehet venni. Tényleg van vagy 12 különböző fajta, a legtöbb az helyi, de van külföldi rizs is, és nagyon-nagyon finom itt a rizs, tényleg sokkal ízesebb és finomabb, mint Magyarországon. Ázsiai országhoz hűen körülbelül 30 fajta szójaszósz közül lehet választani, de amivel még előszeretettel főznek, az a halszósz, valamint az osztriga szósz. Ez körülbelül mindegyik rizses ételükben megtalálható, és amúgy nagyon finom. Egyet fizetsz, kettőt vihetsz akciónak, itt óriási hype-ja van a Fülöp-szigeteken. Konkrétan bármit meg tudsz vásárolni ilyen akcióval. A ventilátortól kezdve a pizzán át, az ilyen kozmetikai termékekig, mindent. A kozmetikai termékekről még annyit, hogy ugye itt a Fülöp-szigeteken is a fehér bőr az ideál, ezért tényleg mindenben benne van ez a fehérítő formula, akármit akar venni az ember. Ennyi lett volna ez a videó mára, köszönjük, hogy megnézted, és hogyha tetszett, akkor dobjál egy lájkot, és kövess be minket YouTube-on!